Felvétel indul, Sándor. Amond a finnön járták az emberek 4 emeleten lejjebb. Megmutatom, hogy itt a 4. emeleten. Napség még abba a karbiba? Hát fél, de már faszom. Ha már lassan tele lesz. Azaz, gyerünk Sándor, gyerünk. Kéne egy flakon, bele, de ez nincs ott fellógatni ide. Ja. Az folyjon bele magától. Kicsi a fecskendő. Ennyi Sándor. Még be is vallod? Nyilvánosan. Aha, szerintem megtelt. Hát de a szűrőben miért nem folyik? Mert nem fog átmenni. Ma levegő ott van benne Sándor, azért. Jó. Ez így... Attól függ a dugattyú, hol? Igen. Az csak egy kombifogót, esetleg? Még látnám is azt a kúra dugattyút? Hát ha már látod, ott kellemetlen volna, akkor nem indulna. Be fog az indulni. Egoltett oda a karbihoz, és onnan is be fogja már szívni. Kicsit lefogod a karbit, azt akkor könnyen fog indulni. Akkor dugattyú. Fogd le a karbit a pannónál, zárd a levegőútját, azt akkor megszívja magát. Húzod a fülét? Hát de videózok közül, hogy húzzam a fülét? Nem tudom húzni. Segítenék, de sajnos 2 kezem nincs. Várjál, megoldjuk. Nézd csak úgy, hogy húzd ki a bordent, én meg itt átcsípek, és akkor... Hát, vagy úgy is jó. Hogy tudjuk? Első indítás. Kicsit nehezen. Gyerünk, Sándor, gyerünk. Hajrá, elnök úr. Videóban forog 3 percet. Várjál, jó, van, a 2-es nem volt semmi. Hoppá. Hozok ki bengát. Jó. Benzin van kint. Ja, nem az. És nem indul a csodamasina. Dokumentálunk rá az utókornál, dokumentálunk. Nem tudod megállítani a videót? De meg tudom, fagyforogjon, van hely rajta. Csak utána összevágni? Jó, fel, YouTube-ra felfér, nem? YouTube-ra felfér, nem? Van NXX? Nem kapom annyit. Azt mondom, szivatóból benne meg nincs itt. Az jó. Ez jó. X-re az jó. Küldjél bele! Bengát. 4. emelet erkélyen, jó igényesen. Így van. Babi néni. A konyhában. Cső, Babi néni. Ó, faszomat. Fucking country elnök úr.
Az elnök úr beöntést ad. Remélem kifolyik az összes a kifogó. Nem baj, Sándor, felfogja a bicikli. Kipufogó végig igényesen elrejtve a bicikli közé. Teszünk alá, hogy metálzenét, Sándor. Húgy. Na, pukkan. Ó. Na, azaz. Az első gátyerek. Gyerünk, Sándor. Na, azaz. Na, melyik két idő után ilyen fasz csinál ilyet? A panelban beindít egy Simpson. Elég volt? Még egy kör? Elég volt. Na akkor, itt a vége.